Sziasztok! Üdvözlök mindenkit itt a Napfényes Étterem YouTube csatornáján. Itt vagyunk a lecsó szezon közepén, és ráadásul rengeteg paradicsomom termett, ezt a kettőt összehozom, és megmutatom egy videóban, én hogyan készítem el a lecsót, ráadásul eltesszük így üvegbe, télire, a későbbi időkre. Gyertek, tartsatok velem most is! Először is kérlek benneteket, ha még nem tettétek, iratkozzatok fel a csatornára. Több mint 200 videót találtok különböző receptekkel, úgyhogy szerintem mindenki megtalálja az igényét itt a csatornán, ha jól körülnéz. Ilyen lecsót fogok eltenni, ezt 2 éve tettem így el üvegbe. Most az a célom, hogy ilyen pici üvegekből legyen minél több, mert hiszen ha ezt kibontjuk, akkor azért lehet, hogy hetekig is fogyhat, úgyhogy egyelőre ezt most csak félreteszem, csak meg akartam mutatni, hogy ma is ez fog készülni. Nézzétek, mennyi sok színes alapanyag. Ugye miből áll a lecsó? Hagyma, paprika és paradicsom. Mindehhez kell fűszerpaprika és némi ízesítő. Valaki tesz bele fokhagymát, valaki nem. Van, aki például az üveges változatban paradicsomot sem tesz, csak hagymát meg paprikát, van, aki igen. Én most elkészítem hagyományosan az én kis lecsómat, és utána szépen kifőtt, sterilizált üvegekbe bele fogjuk töltögetni. Na kezdjük is el a főzést, mert itt azért láttok rengeteg alapanyagot, több mint 2 kg paprika, több mint 1 kg paradicsom, és itt egy jó kiló hagyma. Már föltettem egy nagyobb lábost forrósodni, és egy kevés olajjal fogjuk indítani. Ez sima napraforgóolaj. Nagyon fontos, hogyha üvegbe tesszük, akár a lecsót, barackot, lekvárt, bármit, kompótot, akkor legyen minél tisztább, lehető legkevesebb szennyeződés az alapanyagokon, az edényeken, az eszközökön, úgyhogy én is erre törekedtem most, kitöröltem jól a lábost. Vágjuk is föl először a hagymát, tetszőlegesen én erre a fél szeletre fogom vágni a kis hagymánkat. Elég is lesz a hagymánk, elindulhat a pirulás, már érzem az olaj illatát. Ez a sistereg. Ez azért össze fog esni, úgyhogy látszólag most itt soknak tűnik. Közepes hőfokon szép lassan pirítom. Még egy kevés olajat teszek rá. Nagyon jó. És most pedig a megmosott paprikákat szépen kicsumázom, és itt gyűjtöm a deszka mellett, aztán utána fölvágom. Van itt nekem lecsó paprikám, sima töltenivaló paprikám, ki mihez jut hozzá. Érdemes jobb minőségű paprikával dolgozni, nehogy véletlenül keserű legyen. Olcsó vagy ilyen import paprikát nem érdemes vásárolni, próbáljátok meg termelőtől, ismerőstől venni, az aztán az igazi tápanyag szempontból egyrészt, a másrészt pedig, hogy minél kevesebb kemikáliával legyen szennyezve. Na, szóval ezek nagyon szép kis alapanyagok itt. Ha nem mutattam volna, hogy történik a paprika csumázása, akkor most még így a végén egyszerűen csak benyomjuk a csutkát, kiszórjuk belőle a paprika magot, tehát még egyszer így benyomjuk, hogy így megroppanjon, kivesszük a csutkát és a magházat, és egyszerűen kiszórjuk a magokat, és már készen is vagyunk, tehát nem kell hozzá elvágni, vagy körbevágni, vagy ilyesmi. Jó is lesz. Az erét egészen nyugodtan bele lehet vágni, van, aki a magját is szereti belerakni. Ezt betesszük a komposztba, nem lesz rá szükségünk. Nagyon jó, elindult a hagyma, szépen kezd fonnyadni, most pedig vágjuk meg a paprikákat, és én félkarikára szeretném vágni, ilyen közepes vastagságúra, nem túl vékonyra, hiszen ha nagyon vékonyra vágnám, akkor elég könnyen szét is főhet, pempős, rongyáfőtt lesz a lecsónk, szeretném, ha legyen egy kis tartása. Nagyon szépen összefonnyadt a hagyma, nem kell megvárni, hogy megpiruljon, így ezen a ponton is belemehetnek a paprikák. Jól tele lett az edényünk, de nem gond, mert össze fog esni természetesen a paprika. Most óvatosan átkeverem.
Hát érdemes minél nagyobba ugye főzni ezt az ételt, főleg ha az ember sokat eltesz, vagy akár bográcsba is el lehet készíteni. Ott azért egy picit veszélyesebb, mert visszaszáll a hamu, pernye, ugye a természetből elég sok szennyeződés belekerülhet az ételbe, tehát az elrakás szempontjából nem feltétlen javaslom, de meg lehet azt is próbálni. Nagyon jó. Folytatódik a pirulás, adok neki egy kis hőmennyiséget, és lassan előkészítem a paradicsomokat, hiszen ez hosszabb idő, mire összevágom, és egyszer csak kellhet. Kivágom, ami esetleg rosszabb állapotú. Itt ilyen kis barnás, nagyon jó. Többit pedig egyszerűen csak ilyen kisebb cikkekre vágom. Amint látjátok, egy kicsit már összeesett a paprika. Szuper. Leégni nem nagyon fog, mert elég magas itt a víztartalom, meg néha kevergetem. Oké, ezen a ponton, hogy egy kicsit megfonyadt már a paprika, elkezdhetjük az ízesítést. Méghozzá a fokhagymával indítok, hadd puhuljon ez is szépen meg. Hát itt a receptet tekintve mindenki annyit tesz bele, amennyit szeretne. Én szeretem, hogyha így közepes erősségű a fokhagymás ízhatás, ne legyen túl domináns, de azért ez elbír egy 5-6 geresz fokit. Így jó lesz, azt gondolom. Jöhet egy kis bors ízesítésnek még. Nagyon sok gőzt áraszt magából ez az étel. Még nyár is van hozzá pluszban, úgyhogy azért nem egyszerű ilyenkor a befőzés. Gondolom, ezt mindenki megtapasztalja. Ugye ez egy hosszabb művelet. Jöjjön egy kis fűszer paprika, ami szerintem kihagyhatatlan. Ez ráadásul egy ilyen füstölt változat, ilyen házi paprika, egy jó másfél evőkanállal teszek hozzá. Elég lesz, nem kell ennek túl sötétnek lennie. Nagyon jó, és most pedig jöhet a só. Jó evőkanállal teszek hozzá. Még egy picit. Úgyis megkóstoljuk, hogy mennyire sós. Nagyon jó. Mehet bele a paradicsom. Ennek most fel kell főnie, és ezt lehet fedővel, fedő nélkül. Én azért ráteszek egy fedőt, szép lassan párolódjon össze. Jó lesz a sósság. És a fedő rajta van, a vízünk pedig hamarosan forr, és az a célom, hogy ezeket az üvegeket egyenként szépen kifőzzem, ezek azért tisztára vannak mosva, de egy plusz biztosítékot szeretnék adni neki, beleteszem a forró vízbe, néhány percig hagyom, hogy rotyogjon, a tetejét is, és aztán kivesszük belőle, és hagyjuk, hogy kigőzöljön, megszáradjon. Pár percenként azért érdemes belekeverni a lecsónkba, nehogy leégjen, bár levettem ilyen kisebb, közepes lángra, de mégis ellenőrizzük, hogy hogy néz ki, nagyon jó. Van, aki szeret beletenni még egy kis paradicsompürét, vagy plusz paradicsomlevet, ezáltal is egy kicsit még sűrűbb lesz a szaftja, gazdagabb lesz. Most, ha üvegbe teszem, akkor nem feltétlen tennék bele, és már pedig most üvegbe lesz, úgyhogy nem rakok bele. Természetesen valamennyi fog belőle maradni, amit mi elfogyasztunk, úgyhogy ide is, oda is jó lesz. Nézzük az üvegeket, megfőttek-e? Nagyon jó, benn vannak néhány perce. Kiveszem őket egy csipesszel, és hagyom, hogy kifolyjon a maradék víz. Szépen a gőz elszálljon belőle, kiszáradjon az üvegünk, és gyakorlatilag kifőztük. Szuper, a kupakok is ki vannak főzve. Kivesszük a második kanyar üveget is, és lassan a lecsónk is elkészül. Összeesett a paradicsom. Aha. Fontos, hogy ne maradjon kemény, mert az azt jelenti, hogy akkor romlásnak tud indulni, ha még nyers benne valami.
Ugye a szárát kivágtam, az nincs benne, nem probléma. Jó, szerintem megfőtt, nem főtt rongyá. Ahogy említettem, van tartása a paprikának is, még egy pici a paradicsomnak. Le is kapcsolom, 1-2 percet állni hagyjuk, és aztán mindjárt kész vagyok az utolsó üveggel, és már jöhet is a töltés. Nagyon jó, meg vagyok az előkészületekkel, fogok tálalni tányérba is, természetesen. Megkóstoljuk, de elkezdem az első üvegekben, amik már kigőzöltek, szépen elrakni a lecsót. Hát itt óvatosan, egy ilyen kisebb kanállal kell dolgozni, ugye pici az üveg szája, és igyekszem mindent jól elosztani benne, hogy paprika is legyen benne, paradicsom is, a szaftja is, egyenletes legyen az eloszlás. Amire fontos figyelni, hogy ne maradjon benne levegő, buborékok. Tehát a felénél már ütögessétek meg, legyen oda ütögetve akár az edény széléhez, akár a deszkához, hogy a benne levő buborékok ki tudjanak jönni, és természetesen tegyük minél inkább tele az üveget, így ahogy most látjátok. Most fogok egy papírtörlőt, csak itt a száját, ahol esetleg megfolyt, itt megtörlöm, úgy, és nézzük a kupakot, ami rávaló, megfogom egy rongyal, és jó szorosan ráhúzom. Kész, gyakorlatilag el is raktuk a lecsónkat. Íme el is készültem, azért kitálaltam egy tál lecsót, ehhez érdemes készíteni valami kis plusz feltételt, például sült vegán virslikarikákat pirítani, vagy füstölt tofu kockákat, de készíthettek mellé egy kis jászmírist, vagy tarhonyát, ki mivel szereti, esetleg 2 szelet kenyérrel lehet tálalni. Az eltett üveges lecsókkal pedig a következő lesz a teendő, be fogom tenni őket dunsztba, egy kosárba, egy jó nagy lepedővel kibélelem a kosarat, fejjel lefelé szépen beleteszem az üvegeket, így ahogy látjátok, ahogy most csinálom, itt látszik is, hogy mennyire kevés levegő maradt, hely maradt az üvegben, törekedtem csurig tenni, és jól betakarom őket, 1-2 napig úgy hagyom, amíg ki nem hűlnek, majd felcímkézem, és mehetnek a többiekhez a spájzba. Ennyi fért a mai videóba, így néz ki az én házi lecsó receptem, amit természetesen készíthettek más fűszerekkel, gazdagíthatjátok, vagy elvehettek belőle. Mindenki készítse el a saját verzióját. Ha tetszett a videó, akkor kérlek nyomj egy lájkot, és oszd meg ismerőseiddel, barátaiddal is. Találkozunk a jövő héten is. Sziasztok!